Bródi János, Karda Beáta, Zalatnai Sarolta és még sok énekes, zenész, pályatárs és barát tette tiszteletét S. Nagy István temetésén január 30-án pénteken délután. A 81 éves korában elhunyt legendás dalszövegírót az ég is megsiratta. Zuhogó esőben az óbudai temető ravatalozójában búcsúztatták, majd kísérték utolsó földi útjára. S. Nagy István január 20-án születésnapjának hajnalán hunyt el. Felesége Csongrádi Kata énekesnő azóta teljesen össze van omolva, a temetésen is szinte végig sírt. A slágergyáros 1934. január 20-án Kőröstarcsán született. Előbb a hadseregben zenélt, első dalszövegét 1957-ben írta Merre jártál tegnap este címmel. Német Lehel előadásában azonnal országos siker lett, amelyet utána dalok tömkellege követett. Pályafutása közel 60 éve alatt körülbelül 20 ezer dalt szerzett, szövegeiről ki ne hallott volna már. Ő jegyezte a magyar könnyűzene legismertebb slágereit. Az Elmegyek dalszövegét Máté Péternek írta, Szécsi Pálé volt a Gedeon bácsi, a Hungária csavart fel a szőnyegét című daláról nem is beszélve. S. Nagy István immár örök álmát alussza, de dalszövegei soha nem kopnak ki a magyar zenéből.